lennék, ha mondanám, hogy nem tör rám a gondolat, hogy lesz, amikor már csak úgy hallhatod majd a hangomat. Ha felteszed a lemezem, hogy szóljon a rímek hegye, de ha hívni próbálnál, túl késő, nem lesz, aki felvegye. Így egy kicsit megkésve, itt hagyom most emlékben mindazt, ami ennek kapcsán szivárgott az elmémbe. Elvégre már olyan régen belopták a fülembe, hogy gondosan pakolgassam a szavakat az ütemre. Létezésem értéke és elmúlásom rémképe beolvadt a zenémbe. De lehet, hogy nem kéne. Mert miért ne? Kit érdekel, minek mi a mértéke? Úgyis bor és hamu lesz mindegyikünk a végére. Ha szerencsém van, esetleg még azt a bort is megérem, hogy földi létem drágabb összefüggéseit megértsem. És ezt soha nem kérem, de mindig reméltem, hogy tovább él az emlékem a barátaim lelkében. Emlékezz rám, mikor fúj a szél, emlékezz, mikor minden véget ér. Nézz rám, fogd meg a kezem, szorítsd meg bátran, míg lehúnyom a szemem. Emlékezz, mennyire szerettél, mennyire fájt, mikor elmentél. Nézz rám, fogd meg a kezem, szorítsd meg bátran, míg lehúnyom a szemem.